Konkrétan leesett az állunk attól, amit a Yucatán-félsziget északi részén láttunk. Senki nem beszél erről a helyről, miközben ilyen természeti jelenséggel, ennyire gazdag élővilággal nagyon ritkán és kevés helyen találkozhatunk. Egy különleges bioszféra rezervátumban a tenger sós vize egy hatalmas, édesvízű torkolattal találkozik, ez pedig egy nagyon különleges állat- és növényvilágot eredményez a Celestun torkolatnál, amit egyébként hajóval bárki meglátogathat. Hát David Attenborough sem véletlenül forgatott itt számos alkalommal. Talán a legnagyobb hívószó az lehet, hogy itt természetes élőhelyükön figyelhetőek meg a flamingók, de rajtuk kívül még több ezer különleges madárfajjal is testközelből lehet találkozni. A kicsit belassult iguánák és az aranyos mosómedvék pedig a szárazföldön szórakoztatnak, utóbbiak barátságosabbak, mint gondolnád. Krokodilok is szép számmal vannak amúgy, mi kettőbe is belefutottunk. A mexikói öbölhöz kisétálva pedig egy nagyon különleges halászfalut és gyönyörű tengerpartot találsz. Nagyon jó hangulata van, kevés turistával, autentikus vibe-okkal. Ha pedig érdekel, hogyan fedeztük fel ezt a természeti kincset, kövess be és csekkold a YouTube csatornám is a teljes videóért.